a 10. rész a buli. Ez neked buli. Buli kikapcsolása. Na! Vedd fel a papucsodat! Buli visszakapcsolása. Ez nem az a buli, a buli kikapcsolása buli. Ne szórakozzál bele! Ne szórakozzál bele! Táncoljunk! Ne táncolj, ez buli. Ez nem az a buli. Jönnek a sörök, aztán meg jön a whisky kúla, meg te feldobod azt a ruhákat, én meg szétszedlek, és akkor meghasz. Akkor megjönnek, a szörnyek is megesznek, akkor megizének téged.